rendkívül meleg van. Ezt a kánikulai hőséget csak úgy tudjuk elviselni, hogy így a vízben pancsikolunk, de ezt is úgy, hogy árnyékban ülünk, mert különben elviselhetetlen egyébként a hőség. Úgy néz ki, sikerült kifognunk a nyár egyik legmelegebb hetét, pedig már nincs sok hátra a nyárból. Bezzeg, amikor legutoljára itt voltunk, hát akkor nem volt ilyen meleg. Gábor sikeres januári tribai horgásztúráján felbuzdulva, mert hát folyamatosan tartottuk a kontaktot, láttam én is a gyönyörű alakat, bizony nem bírtam a véremmel, és azt javasoltam, hogy ha januárban ennyire működött neki ez a taktika, térjünk vissza februárban, azonban most Horvátország legnagyhalasabb és kihívásokkal teli kavicsbányatavára, Zájárkira. Amikor megérkeztünk a vízre, azzal szembesültünk elsőként, hogy hát bizony egyedül leszünk, rajtunk kívül nem sok bolond lesz, aki pontyhorgászatra adta a fejét így februárban. De hát nézzetek meg erről az 5 napos kis kalandról egy kis hűsítőleg ható felvételt, mert bizony azért fogtunk szép pontyokat, igaz nem, Zájárki óriásait. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek ezen a fagyos reggelen. Megkezdtük újabb horgásztúránkat Rokja Péter horgászbarátommal, aki csatlakozott ezúttal hozzám, és most Horvátországban vagyunk, a híres Zájárki horgásztavon, a Nagy Pontyok birodalmában. Tegnap délután érkeztünk, és abban a kiváltságos helyzetben találtuk egyből magunkat, amely ezen a tavon egyáltalán nem jellemző. Ugyanis ez a tó Európa egyik legkedveltebb, leglátogatottabb nagypontyos tava. És képzeljétek el, amikor megérkeztünk, azt láttuk, hogy nincs a tavon rajtunk kívül senki más. Kedvünk szerint válogathattunk a helyek közül, és végül erre a Pláza nevű helyre esett a választásunk, ugyanis talán erről a helyről lehet a legkönnyebben elérni az előttünk található sziget oldalát. Nem először járok már ezen a tavon, azonban mindenképp szerettem volna visszatérni egy igazi kihívásokkal teli téli horgászat keretein belül Gáborral. Hát ez most eljött, de hogy a vízre nézünk, jól látható, hogy az elmúlt időszakok csapadékaiknak köszönhetően a vízállás durván 1 méterrel magasabb, ami szintén feladja nekünk a leckét. Ez indokolta azt, hogy a botjainkat a vízben helyeztük el. Ennek halvédelmi okai vannak, hiszen az igazi óriásokat szigorúan tilos a vízből kihozni. Bár ott tartanánk már, ugyanis ma reggelig egyetlen egy kapást sem tudtunk elkönyvelni. Pedig amikor megérkeztünk, akkor nagyon precízen feltérképeztük a víz mélységét, ezután felépítettük a táborhelyet, majd bekerültek a végszerékeink a megfelelőnek vélt területekre. Aztán, ahogy említettem, az éjszaka nyugalmasan telt, bár nagyon hideg volt, minden ledresedett, minden lefagyott, és a kézmosó vödrömben található víz is. Hát ezt nem bírom újjal betörni. Egyetlen egy éjszaka termése ilyen vastag jeget eredményezett. De hát a tél, az itt is tél, belassítja az életet, és egy kicsit elgondolkodtatóvá tett egyébként engem most az, hogy kizárólag mi vagyunk a tavon. Ennek 2 oka lehet. Vagy nem lehet ebben az időszakban egyáltalán halat fogni, vagy pedig mi vagyunk ilyen kitartók és elszántak. Azt már nem is mondom, hogy kicsit őrültek. A következő pár napban ez ki fog derülni. Ez konkrétan oda ment.
El sem hiszem, hogy kapás érkezett. Bár már bármekkor hal is lesz, minden halnak körülünk, mert kicsit el voltunk keseredve, hogy mikor lesz itt végre akció. Nem biztos, hogy egy óriás, de mindegy, csak ő jön ki végre. Ó, kristálytiszta víz, milyen szépen látszódik. Kis golyópottyó a szákban. Megvan az első hal. Köszönöm. Mindig az első a legnehezebb. Egyébként igen, és tényleg így van. Akkor matracra vele. Azért megeszik ám a dupla csalit is. Meg. Mondtad, hogy csak a szimpla csalival lehet halat fogni. Rám cáfoltál. Én lecseréltem a kis popapokat egy nagyobb méretű csali kombinációra. Tintahal is áfonya magnum, egy vörös lazac pop-uppal kikönnyítve, és tökéletesen akadt. Végre kezemben tarthatom az első pontyot, amit itt Zajárki horgásztavon sikerült megfogni. Hát nem tudom, mikor vártam ennyi időt egy kapásra, de a tél kellős közepén végre megérkezett ez a gyönyörűség. A csali tökéletes, amit a halszájából kiforítottam, sőt, most így igazán fogós, hogy egy kicsit megoldódott a külső felete, úgyhogy ezt teljesen felesleges lecserélni. Van itt egy szerencsehozó macskánk. Szerintem neked köszönhető az, hogy végre kapásom volt. Mit szólsz el, cica? Finom májas. Tintahalas. Van benne minden. A macskáknak is ez a választása. Hát akkor a pontyoknak is ízleni fog. Na, hadd adjak a pontyoknak. Menj már ide kicsit. Nehogy horogra akadj. Nézd, hogy bűvöli. Cica, nem játék, van benne horog. Veszélyes. Bele kell töltenem, látni a közepébe szépen. Most így csináljuk, elrejtjük benne. Komoly minőségi ellenőröm van. Mit szólsz hozzá? Megfelelő? Na, drágaságom. Megnyalta. Ezt a pontyok is meg fogják nyalni. Köszönöm szépen, hogy jöttél, és hoztál jó szerencsét. Na, szia! Tudom, hogy ezt hajszál pontosan a sziget sarkánál fogtam. Oda volt a végszelék bedobva, 95 méterre. Most a sziget sarkát nem látom, de körülbelül a szigetjéből következtetek, hogy hol van. Újfent beakasztottam a főzsinót 95 méterre, aztán ha kikattan a klipsz, akkor jó helyre megy. A klipsz kikattant, a kosár csobbant, elvileg minden megfelelő helyen van. Gábor fogása után nem sokkal volt egy rontott kapásom, eléggé masszatolós volt a bedobott PVA bagre. Hát megmondom őszintén, nem nagyon örültem, hogy rontott kapással nyitottam, de egy újabb esélyt kaptam, és most hal küzd a horgon. Hát nincs opció, ki kell jönnie. Szerintem nem lesz egy óriás, de baromi jó így februárban fárasztani. Meghoztam a szákot. Ebből forró jó lesz, Petya? Hibátlan. Kicsit fagyos a hangulat, tesókám. Na, megrendesítem a merítőt. Pumpálgat az öcskös. Már is jobb a formája. Kis Dagobert ez is.
Figyelj, örülünk, hogy már egyáltalán halunk van. Hozzad szépen közelebb. Milyen jól látszik ebbe a kristálytiszta vízbe, hallod? Nagyon szép. Épp hogy csak belefért. Akkor egy-egy. Egy-egy. Szépen lefagytunk. Ma sincs sokkal melegebb az éjszaka folyamán, mint tegnap mi. Fűtés is megfagy. Egyszerű PV-beges előkém, nem egy nagy ördöngősség, ilyenkor is beadja a halat. Egyszerű és nagyszerű. Íme egy februári zájárki tükrös. Hát mocsok hideg a hal, de nagyon-nagyon örülök neki, hogy a kezemben tarthatom idei első pontyomat. Hát ő még nem zájárki óriásainak egyike, de nagyon vigyázzunk rá, és ne töltsön ki sokat a hidegben. Ja, és küld a bratyót. Kicsit csalódottak voltunk, hiszen a nagytestű, kapitális méretű halak, azok elkerültek minket, de hát ha belegondolok, még az is csoda egyébként, hogy kapásig el tudtunk jutni a 3 Celsius fokos vízben. Peti már említette, hogy a sikeres tribai túrámon felelkesülve indultunk el februárban, hogy horgásszunk itt, na de Tribajban, amely sokkal délebbre van, lényegesen melegebb volt még januárban is a víz hőmérséklete, mint itt, Zágráb közelében, ezen a mély Kavicsbánya tavon. A sikertelenség azonban nem szokta kedvünket szegni, sőt, felvillanyoz minket, és újabb lendületet ad, hogy végül beteljesítsük a vágyunkat. Így nem volt kérdés, hogy nyár végén visszatérünk újfent ide, ugyanerre a helyre, hogy megfoghassuk álmaink pontjait, amelyek akár a 30 kg-ot is meghaladhatják. Nagyon bízom benne, hogy ez beteljesül, és megmutathatjuk nektek ezen a túrán. Tegnap délután érkeztünk, és a gyors táborállítás után egyből belevetettük magunkat a horgászat rejtelmeibe. A februári pecca az arra jó volt, hogy feltérképeztük nagyjából az előttünk elterülő területet. Volt időnk rá bőven, így volt fogalmunk arról, hogy melyek lehetnek a jó, és talán a még jobb helyek itt előttünk, és a hely sarkán elterülő platót kezdtük el meghorgászni, és gyorsan visszaigazolást is kaptunk, hogy jó az, amit csinálunk, hiszen megérkeztek az első pontok. Súlyát tekintve olyan 17-18 kg satszolom, őt még nem mértem, de bízom benne, hogy hamarosan olyan példányok jönnek, amelyeket hajszálpontosan meg kell mérni, és érdemes lesz megmérni, hiszen az a járkító óriás pontjaiért jöttünk ide. De ettől jobb kezdést nem is kívánhatnék.
úgy égett a nap, hogy még fel kellett vennem az arcmaszkot. Kifogtuk ezt a elképesztően meleg nyári napot, vagy hetet, majd kiderül. De mondjuk nincs ettől kellemesebb, mint vízben állva fárasztani egy hatalmas pontyot. Az igen. Délután 16 óra van, és durván 1-24 órával ezelőtt kezdtük el a horgászatot, de éjszaka egy percet sem horgáztunk, tehát ebből kiesik 8 óra hossza, akkor 16 óra hossza a tiszta horgászidő, amit eddig a percig horgáztunk. Éjszaka azért nem bírtunk már horgászni, mert annyira hosszú volt az út, a táborállításnak a fáradalma, és minden kivett az energiát belőlünk, és nem akartuk mindjárt a túra elején kivégezni magunkat, de ez alatt a szűk 16 óra hossza horgászidő alatt is már közel 20 darab pontnál járunk. Nagyon fontos, és mindjárt az elején szeretnénk ezt tisztázni, nem az a célunk, hogy minden egyes halat megmutassunk nektek, csak is kizárólag a legkülönlegesebb és a legnagyobb halakat fogjátok látni. Például olyat, mint amit ez a szerencsés flótás ma reggel fogott, ahogy indult a napja, beleborzogok még most is. ...25-17 deka. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt, Zájárki! Megérkeztünk, Petikém. Meg, elég szép. Ez egy rekordod? 25 kg 20 deka. Kicsit alul lőttük még. Dolgozzunk rajta. 3 deka íja van. Micsoda kezdet. Nézzétek, milyen ráncos öreg urat adott elsőre Zájárki. Egy pocakos tükröst. 25 feletti. Nagyon szép hal. Köszönöm az élményt.
Télen, amikor itt voltunk Petivel első alkalommal, akkor én metódféle technikával horgáztam, míg ő bólis módszerrel. Szinte biztosra vettem, hogy bucira verem egyébként, és lényegesen több halat fogok tudni fogni a finom csalikkal, a finom csali felkínálással, és magával a metód adta előnyökkel, és a valóság az azt eredményezte, hogy ő is 4 darab halat fogott, és én is 4 darab halat fogtam. Tehát semmivel sem volt eredményesebb. Kellemetlen érzés volt ezzel szembesülni, meg hát azzal is, hogy megmondom egyértelműen, hogy nem nézték túlságosan jó szemmel azt, hogy hiába csak ketten voltunk a tavon, hogy én metódféle technikával horgászom. Elismerik a munkásságomat, tudják ki vagyok, nagyon kedvelnek az itt élő horgászok is, de például van egy olyan szabály, hogy minimum 30-as monofil főzsnort kell használni, amely hát nyilván a fényelhorgászat során nem túl előnyös, mert mondjuk egy 95-100 méterre bevetendő végszeléket azért nem könnyű olyan vastag főzsnorral oda bedobni. Így nem volt kérdés, amikor visszatérek, akkor már olyan eszközöket hozok magammal, amelyek minden szabálynak tökéletesen megfelelnek, illetve a nagyhalak megfogását tökéletes módon ki is szolgálják. Mivel ezen a tavon, illetve Horvátország legtöbb pontyos taván kizárólag dobval lehet bejuttatni a végszeléket, és dobval lehet etetni, ezért olyan bólis botokat hoztam magammal, amelyekkel nem gond nagyon precízen és pontosan a szigetfal mellé bedobni a végszeléket, majd a megakasztott halat az akadó mellől elfordítva maga mellé kormányozni. Külön öröm és büszkeség számomra, vagy számunkra, hogy egy olyan botot használhatunk, amely már a mi márkánkhoz kötődik. A Bájdöme termékcsaládon belül a Black Edition BC 390 botot használjuk Petivel mindketten, amely egy 3,9 méter hosszúságú, 3,5 litra tesztgörbéjű bot. Ennek a botnak a kifejlesztésében a teljes Haldorado Carp Team részt vett, mire elnyerte végleges formáját. Ez egyébként a család leghosszabb és jelen pillanatban legerősebb tagja. Legalább 15 perce fárasztom már ezt a halat. Még nem láttam. Most már nagyon kíváncsi leszek rá, hogy milyen nagy. Vagy nagyobb-e, mint bármelyik, vagy csak egyszerűen baromi erős. Érthető most már, hogy miért kell ilyen erős felszerelés. Hát ezekhez a hatalmas halakhoz. Egy tőponty! Egy hatalmas tőponty! Végre, és nem tükörponty. ...28 kg, 64 deka a ponty pontos súlya. Az én egyéni rekordom 28 kg, 66 deka. 2 dekával maradt el az egyéni rekordomtól. Hát nem sok kellett, hogy megdöntsem, de hát még csak a túra elején vagyunk. Zajárkiban rendkívül fontos a halvédelem. Egy ilyen pontymatuzsálem akár több milliót is érhet, nem túlzás a szám. Szóval egyértelmű, hogy vigyázni kell rá, a vízből kivenni, a partra kivinni szigorúan tilos, a fotózást és a mérlegelést is itt vízben kell minden alkalommal megoldani. Komoly kihívás megtartani is ezt az óriást. Ugye az előbb azt mondtam, hogy 2 dekával kisebb, mint az egyéni pontyrekordom, de az tükörponty volt. Tőpontyból még soha, de soha nem fogtam ekkorát. És talán nem is láttam élőben még. Fú, itt most nézzük, hogy a feje is milyen ráncos, te jóságos Isten. Nagyon öreg. Hatalmas matuzsálem.
Szívből gratulálok. Köszönöm szépen, barátom. Köszönöm. Egy igazi mohás hátú. Ez az. Kell tennem meg. Hát ez egy csoda.
Elképesztően mozgalmas ez a horgászat, és egyben rendkívül fárasztó is, hát de másként nincs eredmény. Az utóbbi időben néhányan megtaláltak azzal, hogy na Gábor, te is beálltál a buta, kényelmes, lusta bólisok közé. Először is engem rettentően bosszant az, amikor bármelyik módszer képviselőjét így módon kritizálják és minősítik. Illetve persze minden módszerben vannak lusta és kényelmes horgászok, nincs is ezzel semmi baj, de azok, akik ide eljönnek úgy, hogy bedobják a végszelékeiket, majd várják a sült és bíznak abban, hogy bekapja egy 30 kilós ponty, na hát csodák nincsenek. Itt csak is azok fognak halat, akik ezért kőkeményen megküzdenek. Hogyha nincs szpomb, ha nincs folyamatos aktivitás, ha nincs folyamatos etetés, nincs hal, nincs kapás. Ezért dobni kell folyamatosan, ráadásul rendkívül pontosan. Egyébként magam sem hittem volna azt, mondjuk még egy évvel ezelőtt, hogy képes leszek arra, hogy folyamatosan akár 100 méterre tudjak szpombolni. Tavaly ilyenkor még talán 50 méteres tudtam eldobni pontosan, de sikerült úgy összerakni magamat dobástechnikában, fizikálisan, és hát nyilván gyakorlásban, hogy ez most nem okoz gondot. Illetve hát az sem okoz gondot, hogy 120-130 méterre, bár itt most ez nem indokolt, az olmos bólis végszeléket nagyon precízen pontosan be tudjam dobni. Nagyon élvezem egyébként ezt a horgászatot minden nehézsége ellenére, mert rendkívüli kihívásokkal bír. És nyilván a munka jutalma az olyan méretű halakban testesülhet meg, mint amit most Peti éppen meg fog szákolni. Elég a szigetfalra ment. Ha jól csináljuk a dolgunkat, akkor ilyen gyönyörű pontyokkal ajándékoz meg minket a Zajárki tó. Hát ezekért az óriásokért érkeztünk ide. A két ponty 45 kg. Brutális. Engedjük is vissza őket mielőbb. A folyamatos szpombolás mellett nagyon fontos, hogy a végszeléket is hajszálpontosan oda kell juttatni, ahova a csalogatóanyagot bejuttattuk. Jelen esetben a sziget sarka elé 1 méterre. Nagyon technikás ez a horgászat, és ha nincs minden a helyén, nincs hal. Hajszálpontos volt. Ez 24. Nem tudom, meddig lehet ezt fokozni, de a két ponty közel van az 50 kg-hoz. Brutális. A
kettő már szűkösen fér el ebben az óriási lebegő pontymatracban. Na most. 31 kiló! Meggratulálok. Hát léptük a 30 kilót. 30.900 g. Istenem. 30.900 g. Ó, de boldog vagyok. A befektetett munka mindig megtérül. Meg. És ez közös siker. Hát ezt nekem is se bírom, hát ez... Úristen! Próbálok rajta fogást találni, de hát... Itt van életem pontja, ami ráadásul a Haldorádó történetében egy mérföldkő, ugyanis soha nem tudtunk még élőben a kamerának 30 kg feletti alatt mutatni. Te jóságos ég! Ezt nézzétek! A széle hossza egy. Hibátlan minden uszonya. Óriási. Hatalmas farokuszony. Farok alatti uszony. Hasúszó, mellúszó. És ennek is ráncos a homloka, barázdált a feje. Az igazi öreg példányoknak a sajátossága ez a barázdált fej. Elképesztő. Megpróbálom még egyszer megmutatni. Elnézést, de nagyon nehéz.
Milyen különleges aranyszínű pikkei vannak itt a farok tövén. Csoda szép hal. Az parádés. Ez az én szpombom jó helyre ment. Peti, ez megint valami monster lesz. A szigetfal mellől alig bírtam elfordítani, de szerencsére most már itt a középső zónát járja. Itt már csak nem talál akadót, vagy olyan víz alatti tereptárgyat, amiben elakadhatna, vagy nehogy Isten a horgelőkét leszakíthatná. Mert egy ilyen kavicsbányatavon azért bármi megtörténhet, bármit rejthet a mederfenék. Nagyon masszív hal. Ahogy vízet ért a spomb, egybe eldurrantotta. Igen. No spomb, no fish. Ezt már megtanultuk. Igen, megtanultuk a leckét. Hallod, a botjaim az most megmutathatják. Méltó helyszínen van tesztelve. Igen, hogy mire képesek a nagy halak, a nagy pontyú birodalmában. Az egyik legkomolyabb dobós, nagypontyos vizen, Zajárkiban. Jaj. Ha jól látom, egy nagy pikkelyes. Láttad? Aha, pont így kicsit magasabban állok, Magasabban mint te. állsz. Az bizony. Nagy sötét töves. Mi volt a Csali Gábor? Titkos. Jó előkért cserébe csak elárulod. Csak neked. Hallod, most tettem fel először ezt az ízesítésű Monster Magnumot. Embutrik és tengeri rák ízesítésű. És egyből eltekerte. Hát nem egyből, de ahogy a spombba fejére csapódott, elrántott alól Hát ezt most a csalit. úgy néz ki, hogy nagyon ott vannak ezek a nagy potyók előtted. Azt, hogy mennyire nagy, az majd kiderül, de kemény jószág, az biztos. Ez egy hatalmas tőponty! Úristen, mekkora vagy! Mekkora tőponty! Nagy ráncos homlokú. Azok a kedvenceink. Beültél az idősek otthonába, Gábor. Erre vágytam. Erre vágytam, mióta pontyra horgászom. Azt életbe. Pú, álomponty. Mekkora. Alig fér a szákba. Peti, ez baromi nagy. Van egy rossz hírem, veszélyben a rekordod. Ez nagyobb, mint a tükrös. Mekkora! Nézd, milyen vaskos és hosszú. Azt a kutya-macska fáját. Nagy öreg sötét töves. Ez óriási. Még a csali is tisztán látszódik. Az este előző többségében el szokott maradni, de látod, itt van. Fú, kicsit megoldódott, tette a dolgát. Sok ideje nem volt a vízben. És a nagy öreg, azt pedig megette.
még nem tudott leoldódni teljesen, de szépen oldott a külső réteg, ahogy kell. ...33, 23, 22, de jó szám. 33 kg, 22 deka. Szívből gratulálok, boss. A Big Boss meg itt van. Oh, a Big Mama. Hát ez hihetetlen. Hallod? Egy napon belül 2 30 pluszos pontyot fogni? Hát nem hiszem el. Brutális. Most csípjél meg, most álmodom vagy ébren vagyok? Úristen. És milyen szép. Igen. Lassan belejövök ezeknek az ujjásoknak az emelgetésébe. Megvan a technikája, hogy hogyan lehet és kell megtartani biztonságosan, meg tudja mutatni. Hát ez hihetetlen, hogy egy napon belül megdőlt a tükörponty és a tőponty rekordom. Egy napon belül. Életem legjobb pontyos napja. A bojlis nagypontyhorgászatok során az első és talán leggyakrabban elhangzó kérdés, amikor az ember sikeresen kifog egy nagy halat, mi volt a csali? Mivel én aktívan féderzek is, ezért látom a különbséget, még a féderhorgászoknál a leggyakrabban elhangzó kérdés, hogy mi került a kosárba. Mivel nyilván a bojlis horgászok nem használnak, vagy nagyon-nagyon ritkán használnak kosarat, ezért a csali sokkal jobban felértékelődik, mint mondjuk a féderhorgászatban. Sokszor azonban azzal szembesülök, hogy az emberek döntő többsége pontyfogó módszerektől függetlenül túlértékeli a csalik szerepét. Sokan azt gondolják, hogy ha az asztalon látható csalik bármelyikét megvásárolják, ezt feltűzik a horogra vagy felfűzik a hajszálőkéjükre és bedobják, garantált a 20 vagy 30 kg-os ponty kifogása. Hát sajnos mindjárt az elején el kell keserítenem azokat, akik ilyen hiú ábrándokat kergetnek. Nagy valószínűség szerint ez nem fog teljesülni. Ugyanis nagyon fontos az, hogy ez a csali például milyen módon van felkínálva. Nagyon fontos az, hogy milyen előkészített terepre vetjük be. Nagyon fontos az, hogy az eretésünk mennyire volt pontos, azt mennyire tudtuk körbehorgászni, és még számos olyan befolyásoló tényezőt tudnék sorolni, amely végül eldönti a pontyhorgászatnak a sikerességét. De egy biztos, az a hal, amit megfogunk, ezen csalik valamelyikével fogjuk meg. A haldorádó nagyhalas csali palettája is már annyira szerteágazó, hogy ha mindenből el akartunk volna hozni akár egy-egy tégelyel is, akkor azért egy pár asztalt egymás mellé lehetne tenni, de ezzel csak tovább bonyolítjuk az életünket, és nem biztos, hogy ez hoz megoldást. Így nyilván nem kérdés, hogy amikor bármilyen komoly pontyos túrára felkészülünk, akkor előtte információt gyűjtünk. A dolgunkat megkönnyítette az, hogy februárban is tulajdonképpen már csak ezekkel a Monster Magnumokkal fogtunk halat, nyilván a legkisebb méretűekkel, illetve Peti már harmadjára van itt, és a korábbi információk alapján is egyértelműen az irány mutatkozott jónak, hogy oldódó csalit kell használni. Legyen szó térről, nyárról, itt az oldódó csali az, amelyen legkönnyebben lehet nagytestű pontyokat fogni. Ezért a Monster Magnum család mellett tettük le a voksunkat. 2023-ban került forgalomba a Monster Magnum 20 mm-es változata, illetve a Big Carp és a Method pop-upok. Viszont a termék ötlete az jóval korábbra datálódik, és
nagyon sok munka és teszt előzte meg, mielőtt ezek forgalomba kerülhettek, de akkor már látszódott, hogy ebből kellenek majd nagyobb méretű változatok is. Viszont ahhoz, hogy ezek a nagyméretek bekerülhessenek a családba, illetve hozzák azt az eredményt, amelyet joggal várunk el tőlük, még nagyon sok teszt állt előttük. Tehát nem volt elég csupán az, hogy megnöveljük a belső főzött mag méretét, és az azt körülvevő oldódó burok méretét. Nem. Ettől ez sokkal összetettebb rendszer, sokkal bonyolultabb ez a csali, mint amilyenek elsőre látszódik. Most jutottunk el abba a fázisba, amikor azt mondhatom, hiszen a mostani eredmények is ezt igazolják, hogy működik. De lesz itt még további eldöntendő kérdés, amelyben viszont a ti segítségeteket fogom majd kérni, de erre térjünk vissza később. Hadd mutassam meg ezeket a különleges csalikat, bár tudom, hogy sokan eredményesen használják már, de nyilván vannak olyanok, akik még most látják először. A Monster Magnum belső magja, mint ahogy itt a videófelvételeken látszódik, teljesen más színű, mint az azt körülvevő burok. Ez a főzött mag, amely a csali belső magját képezi, minimum 72 óráig kitart a hajszerelőkén, míg a külső burok a csali méretétől függően szépen lassan egyenletesen oldódik le. A 20 mm-es változatnál a víz hőmérsékletétől függően ez 1-2 órát jelent, míg a 30 plusz és a 35 plusznál pedig ez akár 3-6 oroszlát is jelenthet, de hideg vízben akár 8-9 óráig is kitart a külső burok, amely szépen egyenletesen oldódva, rendkívül intenzív íz és aromahatást keltve csábítja maga köré a halakat. Ha a gyors pontyfogás a cél, vagy nagyon-nagyon finoman lesznek a halak, versenykörülmények közepette kell helytállnunk, akkor a család legkisebb 20 pluszos, azaz 20 mm átmérőjű változatát javaslom, akár az itt látható pop-upokkal kikönnyítve, vagy ezeket Roniligen vagy Csodligen önállóan felkínálva. Ha viszont a tóban élő legnagyobb méretű pontyokat szeretnénk kiszelektálni és megfogni, akkor jönnek számításba a 30 és a 35 mm-es nagyobb méretű változatok, amelyek eleve a méretüknél fogva szelektáló hatással bírnak. Nyilván tudjuk, hogy ebben a tóban is élnek 5-8 kg-os pontyok, hiszen februárban ilyeneket fogtunk, így ezek a nagyobb méretű csalikkal eddig nagyon jól sikerült szelektálni a nagyobb testű halakat is. 4 különböző ízváltozatban és a hozzájuk passzoló színekben kerültek ezek elsőként forgalomba. Ezek máj és vér, hotmangó, vöröslazac, tintahal és áfonya. De mindig van a tarsolyunkban újabb íz, mindig vannak olyanok, amelyekkel érdemes tovább próbálkozni és kísérletezni, és a sok-sok lehetséges variációból 2-re szűkítettük azt a kört, amely 2024-ben forgalomba kerülhet. Ez az egyik, az embutrik és tengeri rák, a másik pedig a fűszeres máj. Az embutrik és tengeri rák adta nekem ezen a túrán eddig a legnagyobb pontyomat, azt a 33 kg feletti kapitális tőpontyot. Ez egy nagyon-nagyon intenzív és ütős, főként melegvízi csali. Míg a fűszeres máj, ez ennek az ellentétje, inkább a hidegvízi horgászatok során, mondjuk tavasszal és késő ősszel eredményes. Viszont 2024-ben csak egyetlen egy ízváltozatot fogunk forgalomba hozni, hogy melyiket, ezt döntsétek el ti. Tisztelettel megkérek minden filmnézőt, hogy kommenteljen e film alatt, és írja le, hogy ő melyiket szeretné kipróbálni, melyikkel horgásza szívesen. Tehát az embutrik és tengeri rákkal, vagy pedig a fűszeres májjal. Hogy fokozzam a kedveteket a szavazáshoz, ezért decemberben kiválasztok 5 kommentelőt, akiket meg fogok ajándékozni azzal a csalival, amit végül ti választottatok. Figyeld a kommentjeidet, mert lehet, hogy te leszel az egyik nyertes. Nem lesz rossz hal. Valamiben megakadt a hal. Menjünk rá a csónakkal.
Engedd a zsinort. De szó szerint értsd. Itt van alattam, látom, itt van egy méterre. Megvan, húzhatod lassan. Itt pihen előttem egy újabb 25 feletti tükörponty. Ennek a fogása nagyon kalandosra sikeredett, ugyanis el volt akadva egy beszakadt fonott zsinórban a hal. Így kétszer kellett kifárasztani, de hál' Istennek a kamera túloldalán egy profi zsinórszabadító is van, Takács Peti operatőr kollégánk személyében, aki segített nekem abban, hogy megmutathassam nektek ezt a gyönyörű pontkát. Nézzétek, milyen sötét pocakost adott a tó. Gyönyörű halak laknak itt. Hadd mutassak egy érdekes dolgot. Amikor megérkeztünk néhány nappal ezelőtt, tehát nem egy hónappal ezelőtt, akkor leszúrtunk ide egy fagaljat, amely a víz szintjét jelezte. Na most, mint látható, lényegesen beljebb van. Ennyit apadt időközben a tó vízszintje, és ezt közelebbről szemlélem. A rotpodokat természetesen ugyanott hagytuk. Ezeken igazán látványos a vízszint változás. Hát ez minimum 40 cm-t jelent. No és hova tűnt el ilyen nagy mennyiségű víz, ilyen rövid idő alatt elpárolgott? Nem. Hadd mutassak egy másik érdekes dolgot. Ha elnézünk balra, akkor jól látható egy magas partfal, egy védőgát. Ez a tőlünk jelen pillanatban pár száz méterre található Száva gátja, és bő 2 héttel ezelőtt óriási áradás volt, hatalmas esőzések voltak Horvátországban is, Szlovéniában, hihetetlen természeti katasztrófát okozva, és itt is bármilyen hihetetlen, ez a kis folyócska annyira megáradt, hogy ennek a töltésnek a legtetejét nyaldosta. 50 cm-en múlott, hogy ki nem öntött a Száva folyó, és hogyha kiönt, akkor itt is elmosta volna a tavat, mint hogy például elmosta Horvátország egyik másik híres pontyos tavát, az Ontáriót. Szerencsére ez a tó megúszta, viszont mivel ez egy kavicsbánya tó, az oldalfala vagy a meder szerkezet az olyan, mint a szivacs. Amikor ugye a víz megemelkedik, a Száva folyó vízszintje megemelkedik, akkor ennek a tónak is a vízszintje megemelkedik. Ahogy a Száva folyó visszahúzódik, magával húzza a vizet. De hát nyilván azért marad még benne bőven víz, mert hát vannak itt 6-8-10 méteres mélységek is.
Hogy ez a vízszintváltozás milyen hatással van a halakra, azt nem tudom, de az biztos, hogy reggel óta egy árva kapásunk nincsen, úgyhogy azt javaslom, Gábor, hogy etessünk. Igen, ez eddig a leginaktívabb nap. Jó lenne már egy kapást látnunk végre, de viszont ez egyben remek alkalom arra, hogy megmutassuk, hogy mivel szpombolunk, mivel próbáljuk meg a halakat ide csalogatni. Megmutatom a titkos vödröt, persze hát ilyen nincsenek titkok, maximum csak eltitkolt dolgok. Szóval ebben van benne az a boilie és csalogatóanyag keverék, amelyet folyamatosan a spomba töltünk. Jól látható, hogy több különböző színű, méretű és összetételű boilie is van ebben a keverékben, de ez nem véletlen. Ebben talán a legfeltűnőbbek ezek a dupla színezetű boilie golyók. Nem túl régen mutattam be a Monster Magnum csalizó boilikat és pop-upokat. Na most ez a termékcsalád nem csak csalizó boilikkal és pop-upokkal válik teljessé 2024-től, hanem hard boilikkal, azaz olyan főzött, minimum 72 órát kibíró boilikkal, amelyekkel lehet etetni, és természetesen csalizni is. Ezek nagyobb, 800 g-os kiszerelésben kerülnek majd forgalomba. Ez a fekete és rózsaszínű boilie a tintal és áfonya, míg a mellette található fekete és barna, az pedig az embutrik, azaz vajsav és tengeri rák ízesítésű boilie. De van még a keverékben egy másik ízesítésű boilie, ez a már régóta forgalomban lévő és bevált Big Fish, azaz nagyhal boiling, 30 és 24 mm-es változatban, és a kisebbik az ráadásul oldódó. Eddig ilyen oldódó boilie a termékpalettánkon nem volt elérhető, de majd mint látni és tapasztalni fogjátok, jelentős mértékben megújul és kibővül a termékpalettánk, és 2024-től Premium Soluble, azaz Premium oldódó változatban is megtalálható lesz ez a boilie a kínálatunkban. És a keverék két kiegészítővel, 6 mm-es halibutpelettel és főtt kukoricával válik komplexé. Ez egy igazán tartalmas csalogatóanyag, amelyben szerintem minden finnyás nagyponty megtalálhatja a kedvére valót. Az eddig eredmények ezt mutatták, hogy tetszik nekik. És ezzel egyébként nem csak etetünk, hanem időnként egy-egy szimpatikus szemet hajszálölőkére is felfűzünk, és próbálunk ezekkel is halat fogni, és sikerült is már. Megmutatnám azt a horogelőkét, mellyel sikeresek vagyunk itt Zajárkiban. Ehhez nincs sok kiegészítőre szükség, mindösszesen egy 25 librás fluorolinkre,
Ez egy megbízható és jó strapabíró fluorokarbon zsinór, illetve az egyik legbeváltabb horogtípusra, ami nem más, mint a Crankix. Ezen a vizen horogméretben 4-es méret az, ami maximálisan megengedett és használható, de hát nincs ezzel semmi probléma, ez egy tökéletes méret, általában mi is ezt használjuk minden víztípuson. A Nash fluorokarbonból egy durván 30 cm-es hosszúságú darabot levágok, egy szimpla hurkot kötök, később ide kerül majd a stopper a csali rögzítéséhez. A felesleget olló segítségével eltávolítom, jöhet a horog, és egy egyszerű, csomómentes kötéssel megkötöm az előkén a horgot. Ami fontos és megemlítendő, hogy ezen a horgászaton hosszabb hajszálat hagyunk, ez durván 5 cm, ez indokolt, hiszen nagyméretű horogcsalikat alkalmazunk. Hétmenettel rögzítem a kötést. Hátulról előre befejezem a kötést. Ez a legalapabb, egyszerű, de nagyszerű kötés, kiváló ezekhez az óriásokhoz is. Kötök egy dupla hurkot, melyre később egy gumihüvelyt fogok felhelyezni. Mivel a fluorokarbon egy nagyobb merev előkezsinór típus, így 2 zsinórhúzó segítségével egyszerűen meghúzom, és tökéletesen kiegyenesedik. Nem kell gőzölni, ez így egyszerű, de nagyszerű. Látjátok, hiába a merev fluorokarbon előkezsinór, a zsinórhúzó segítségével tökéletesen kezelhető horogelőkét kaptunk, amit egyszerűen csalizni kell, és bevetésre kész a zájárkirig. A hajszára pedig a Monster Magnum Embutrik és tengeri rák ízesítésű 30 pluszos horogcsali kerül, mely Gábornak is az óriást adta. Jöhet a hajszára, hát ha nekem is akkora halat ad, mint Gábornak. Egy sima stopperrel pedig rögzítem a horogcsalit, és bevetésre kész a zájárkirig. Kétféle dobós végszereléket alkalmazunk itt a horgászaton. Az egyik az egy PB Hit and Run végszereléken, egy 125 g-os Eldorado Distance ólom, illetve az imént bemutatott horogelőke. Ennek a szereléknek a különlegessége, hogy a hal akasztás után, ha megiramodik, ez egyszerűen csúszóvá válik. Ez fontos akkor is, hogyha esetleg meglépne a ponty, és sikertelenül zárulna az akció, akkor csupán egy horogelőkét visz magával, amitől pikpak meg tud szabadulni. A másik szerelék alapja pedig egy PB Products Helichod Leader. Itt viszont az ólom clipsnél egy igen különleges ólom található, ami egy 128 g-os Gemini. Ez egy komplett ólomrendszer. A horogelőke, amint belekerült a forgókapocsba, rögzítjük a Gemini ólomklipsbe. Ezt a kis pöcköt meghúzva pedig rögzül az egész. Ennek az a lényege, hogy rögzíti horogelőkénket, így dobás közben abszolút nem fog a levegőben kalimpálni, viszont vízbeérkezést követően ez a kis műanyag nyitó szerkezet leold, szabaddá téve horogelőkénket. Ezt használva nagymértékben növelhető a dobótávolság, és abszolút nem gubancolódik a horogelőke. Íme a komplett kész PB Products végszerelék, melyeket az előbb bemutattam. Ezek nagyon profin, jól elkészített végszerelékek, mi is ezt használjuk, és hát ilyen óriásokhoz is tökéletesen beváltak, jó szívvel ajánljuk nektek is. Annyi vele a teendő, hogy felkerül a megfelelő előke, amit láthatjátok, én már gyártottam bőven. Mehet az ólom a clipsbe, ez a típushoz a Gemini tökéletesen passzol,
illetve a másik végszerelékhez ez a distance ólom, és bevetésre kész. Öt perc, vagy mennyi? Talán még több is mire átcincáltuk ezt a levegő ponymatracra együtt, és a beakadt végszereléket megtartó fagajjal együtt. Az egész az a szörnyű, hogy mai nap folyamán ez már a harmadik vagy a negyedik hal, amit elveszítünk, mert megakasztása után egyből elrohan jobbra, és a sziget sarkán megakadt valamiben. Na most ez a valami, ez volt az. Miután ez a hal megakadt, a szabály lehetővé teszi egyébként azt, hogy segítünk, az a levegő ponymatracba ülve, nyilván saját felelősségére és a saját életét kockáztatva, akár ebbe beleüljön, és mint egy csónakot használva beevezzen, majd a szereléket kiszabadítsa. Hát nyilván mindez a halak érdekében történik. Na most akkor ezt megoldotta parádésan, mert tulajdonképpen egy fél fát húzott ki a főzsinór segítségével. Na ezért is kell egyébként minimum 30-as főzsinórt használni. Mert hát ilyen terepen horgászunk. De hát köztudott, ahol az akadó, ott a hal. Ebben most már biztos nem fogunk elakadni. Itt van a megakadt szerelék. Persze hát nyilván a hal, hogy belekeverte magát, leakadt róla. De hát ezt soha ki nem szedtük volna. Köszönjük szépen ezt a segítségedet. Ez szépen eltekerte. Sok mindenről beszéltünk már ebben a filmben, sok hasznos dolgot bemutattunk már, de hogyha az adott vízterületen csak a
szpombos etetés engedélyezett, és hogyha ennek az eszközét nem mutatjuk be részletesen, akkor szinte biztos, hogy az első kérdés az lesz, hogy milyen bottal és orsóval szpomboltatok. Na most ezt szeretném megelőzni, és az általunk használt és bevált eszközöket részletesen bemutatni. Több különböző erősségű és hosszúságú botot hoztunk magunkkal, felkészülve minden esetőségre. Ezek közül a legrégebbi, ami velem van, ez a Prologic Spod Rod, amely 4,5 librás tesztgörbével bír. Nagyon sok helyen használtam már, de mondjuk soha sehol nem etettem ilyen távolságba eddig vele, mint itt. Én magam is kellemes meglepetésként éltem meg azt, hogy mire képes, és gond nélkül tudom vele 100 méterre hajszál pontosan a nagyméretű szpombot is bejuttatni. 2 apró hiányosságát vagy hátrányát említhetem meg csupán. Egy kicsit nehéz, jó, hát ez egy régi, erős, masszív bot. A másik hiányossága pedig, vagy ami nekem nem tetszik, hogy nagyon vékony a markolata, és ez gyakran egyszerűen elforog a kezemben, vagy nem tudom kellően stabilan megtartani. Tehát, hogyha ez vaskosabb, jobban kézzáró lenne, akkor még a dobás is jobban segítené. A Prologic Bomber ST Spod már egy lényegesen modernebb, könnyebb, rugalmasabb bot, de ennek is pont ugyanilyen vékony a nyele, amely nem túl kényelmes. Annak ellenére, hogy ez 5 librás, tehát elvileg erősebb, mint a másik bot, mégsem tudom vele a nagyméretű szpombot olyan pontosan és nagy távolságba eldobni vele, ezért ehhez a Midi X, tehát az egyel kisebb méretű szpomb számomra az ideális. A harmadik bot az abszolút csúcskategória, talán az egyik legjobb elérhető spotbot most jelen pillanatban a kereskedelmi forgalomban. Ez a Shimano TX Intensity Spod and Marker bot, 3,6 méteres hosszban. Ez egy tökéletes, minden apró részletét tekintve a végletekig kidolgozott bot. Itt van például az orsó felett a markolat, nagyon kézreálló, nagyon stabil fogást biztosít. Ugyanezt a célt szolgálja a megvastagított, neoprén bevonattal ellátott nyílrész. Tehát itt nincs az a probléma, hogy megcsúszik az ember kezében, vagy túlságosan vékony a botnyel, amit szorongatni kell. Ez nagyon kézre símuló és jó fogást biztosító bot. De nem csak ezek a tulajdonságok emelik az itt lévő botok fölé magasan, hanem az a rendkívüli kecsesség, vékonyság és hihetetlen rugalmasság, aminek köszönhetően kisebb erővel lehet hasonló vagy még nagyobb távolságokat elérni, mint mondjuk a másik 2 bottal. Ez különösen fontos mondjuk a 4., 5., 6. nap, amikor az embernek már alig van ereje a kezét is felemelni. Ezzel a bottal, minimális lendítő erővel is odadobom a szpombot, ahova garantáltan szeretném. Egyetlen egy hátránya van, vagy olyan tulajdonsága, amely sokaknál kiveri a biztosítékot, az pedig nem más, mint az ára. Ez bizony 6-szor, 8-szor többe kerül, mint az átlagos szpombos botok, de hát erre szokták mondani, a minőséget meg kell fizetni. A sor végére maradt Rokoja Peti kedvenc spodos botja, amely számomra egy teljesen kezelhetetlen dorongbot. Jó, de nyilván az ő testfelépítése és az enyém az egy kicsit eltér egymástól. Ez egy majdnem 3,9 méter hosszúságú, egészen pontosan 384 cm hosszúságú tribal spod bot. Ráadásul az így jelenlévő botok közül ez a legerősebb, 5,5 librás. Számomra egy nagyon nehéz, vaskos bot, én ezzel nem tudok dobni, de Petinek nagyon jó kézre áll, és tényleg ő oda dob, ahol ezzel szeretne. Ez aztán gond nélkül lehet szerintem ilyen 120-140 méterre is szpombolni, hogyha megvan hozzá valakinek a megfelelő fizikuma és a dobó technikája. Na és akkor most jönnek az orsók, amelyeket ezekre a botokra helyeztünk. Ennek a felsorolása nem lesz túl hosszú, ugyanis mind a 4 boton ez teljes mértékben azonos. Sokat próbálkoztunk, kísérleteztünk ezekkel is, de a Shimano orsójától, amely a pontos típusjelzése Ultegra Spod 14000 XTD, jobbat nem találtunk. A főzsinór is minden orsón teljes mértékben azonos. Ezekkel is megfutottuk már a köreinket, kipróbáltunk egy csomót, és végül egyetlen egy maradt, ez a piros színű Spod Braid zsinór. Ez ami kellően vékony, nagyon stapabíró, és nagy távolságban lehet dobni, úgyhogy közben nem szakad el. Tehát ez egy fonott főzsinór. A szakító szilárdsága ennek 9 kg, az átmérője pedig 0,18 mm.
A fonott doboelőke is teljes mértékben azonos, ez a Power Pro és 0,28 mm vastagságban használjuk, amely szakítószilárdsága 20 kg. A két különböző vastagságú zsinort, a főzsinort és a fonott doboelőkét az Uni-to-Uni csomóval kötjük minden alkalommal össze. Ezt megtaláljátok a mi csatornánkon is, nagyon egyszerű elkészíteni, de ugyanakkor nagyon stapabíró és erős csomó. Annyira akadós a spitz széle, hogy ahogy elhúzza a hal, úgy tudjuk kiküszöbölni, hogy akadóba menjen, hogy szoros fékkel lassan hátrálunk. És így, ha mindent jól csinálunk, akkor eljön a hal az akadó közelségéből. Ez a legjobb megoldás. És ez el is jött. Eléggé megváltozott a pece az utóbbi 2 napban, és sajnos negatív irányba a halak aktivitása csökkent. Ez valószínű, hogy összefügg az időjárással is. Eléggé megváltozott, amint látjátok, most is szemerkél az eső, de hát folyamat dolgozunk, variálunk, és az etetés az továbbra is nagyon fontos, a pontos dobásoknak pedig megvan a jutalma, hát ha egy darabosabb ponty van a horog végén, egy igazi monster carp. Most visszament arra. ...25-74. Ez nem más, mint egy új pontrekord nekem. Köszönöm szépen, barátom! Micsoda háta van, bronzos pikkelyek, gyönyörű, pocakos. Megmutatnám nektek egyéni pontrekordomat, nagyon örülök neki. Sokadik 25 feletti pontyom, és bár Gábor pontjai jóval 30 felett voltak, de azért egy ekkora ponty is óriási értékkel bír, és nagyon sok munka van benne. Most, hogy 25 plusz vagy 30 plusz, az pedig már a szerencse kérdése. Itt van teljes pompájában az óriás. Egy gyönyörű barna tükrös. Egy igazi pocakos. Gyönyörű hal. ...18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 58, 59, jönnek a bigomák, 60, 61, 62, 63, 64. 64 darab halat fogtunk meg az elmúlt egy hét alatt. Pont egy héttel ezelőtt, amikor a túránk indult, itt ültünk benne a vízben. Hát ez szépen leapadt. Hát körülbelül az ülőfelülete, ahol a széknek van, ennyivel lett kisebb itt a víz, összességében pedig több mint 50 cm-t apadt az elmúlt egy hét alatt a víz. Na de mi a lényeg, és ezt nyugodtan mondhatom mindkettőnk nevében, soha ilyen eredményes pontyos túrán még nem vettünk részt, mint amit itt most Zajárkiban megélhettünk. 64 darab halat fogtunk, melyből 22 darab volt 20 kg felett, és ebből 7 darab volt 25 kg felett, sőt volt 2 király is, igazi Big Boss, melyek Gábornak érkeztek. Ezek ugye 30 kg felettiek voltak, volt egy 30,9 kg-os tükörponty, és egy 33,22 kg-os óriás tőponty. Hát beleborzogok, miközben ezeket a számokat elemezgetjük. Nehéz lesz ezt bárhol máshol überelni. Nyilván ez nem csak a mi érdemünk. Kellett ehhez egy ilyen fantasztikus tó, amely Európa egyik leghíresebb pontyos tava. De, és itt jön a de, itt is bele lehet futni egyébként a nullába, vagy a lényegesen szerényebb fogásba, mint ahogy ezt februárban mi is megéltük. Szóval az, hogy végül ilyen halakat tudtunk megfogni, ezért kőkeményen meg kellett dolgoznunk. Illetve az sem titok, hogy nyilván volt arra időnként lehetőségünk, hogy körbejárjuk a tavat, és beszélgessünk a tavon horgászó, egyébként rendkívül képzett és jól felkészült Európa különböző országaiból érkező horgászokkal, és elvétve fogtak 25 kg feletti halat ebben az időszakban. Nyilván máskor meg ontja a tó a kapitális halait, most ebben az időszakban ezt kellett nekünk megoldani. Egy biztos, mi rendkívül büszkék vagyunk ezekre a fogásokra, és mindig jó szívvel gondolunk vissza erre az egy hétre, amit itt eltölthettünk Zajárkiban. Nehéz erre bármit is mondani, Gábor, így zárszóként annyit mondok, hogy bízom benne, hogy hamarosan együtt folytatjuk újra, vagy itt, vagy egy újabb különleges vízen. Köszönöm szépen, barátom! Nagyon szépen köszönöm én is, tökéletes csapatmunka volt.